Imádnék egy ilyen overallt a gyereknek, de olyan drága. Vagy mégsem? Nézzük csak szép sorjába, mit is kapok a pénzemért. Minőségi anyagból, minőségi kivitelezés, rengeteg extra, állítható méret, így tuti, hogy több évszakon keresztül tudjuk majd hordani. Látjátok, mekkora a különbség a két méret között? Pedig ez a két overall ugyanaz a méret. Csak az egyiknél behúztam a szűkítőket. Simléder és szélfogó, két nagyon praktikus dolog. Vízálló cipzár, ami alulról is nyitható a könnyebb pelenkázás miatt, és lábfogó, valamint fényvisszaverő. Extrán erősített varratok. Mindezt magyar gyártótól. Ha így nézzük, már nem is drága ez az overall.